Hát sziasztok, srácok, én Simékszök, és ebben a videóban ezzel a Mr. Funny, vagy Dummy, Funny Dummy-val fogunk játszani, aki még kicsit ijesztőbb játék szerint. Elvileg. Itt van ő, és bábú. A lépés milyen hangos. Hát ha én egy kicsit, és elment az áram, gondolom. Aha, elment. Hallottam valamit, hogy valami elsételt. Na hát ki lehet az? Oh no. Megszökött a Fanny. Csak itt ez kit érdekel, megszökött? Megszökött, akkor menjünk. És ide ment. Nem tudunk bemenni. De ezeket át kell így ugrani. Nem látok semmit. De nem látok semmit. Igen, mert nagyon süt a telefonomra a nap. Jó, várjátok egy percet. Na, én most már valamennyire látom, hogy itt egy rúd is. Most ez sokkal jobb, hogy legalább... Na most? Ja, hát ezért a zseblámpa, Istenem. Úgy de béna. Egyébként, srácok, nem nagyon jó lenne a ránkedes videómra, arra lehet valahogy kommentelni, nem tudom, valahogy beállítottuk, és ha szeretnétek más játékokat látni, amiket Samsung sima telefonon el lehet érni, akkor azt írjátok le, és akkor játszunk velük. Ó, lekapcsolódott a villanyat, jaj. Menjünk csak egyenesen át a jót. Jaj. Egyébként már muszáj kanyarodnunk. Volt más irány. Szerintem, mint nem is követne. Na hát, már kicsit lekapcsolhatjuk, mert talán zavar egy kicsit. A szélén van. Na hát. De már nem egy éve videózok, ami már remélem, hogy rossz siker. Remélhetőleg arra már több esély lesz, hogy sikerül valamit követőket szerintem. Na itt jön a Funny Game 2. Ez ilyen Squid Game. Nem? Aha. Ez ilyen gyorsan észrevesz, hát jó, hát akkor nem lesz valami könnyű dolgom. Kell várni, míg elfordul, és most megyek. Ez mi? Hát ez nagyon nehéz. Pont akkor megállni. Akkor menjek csak ilyen 1 métereket. Hát, hogy az a döntés. És megálltam. Kicsit lassú lesz, azért addig leállok. Ha eléggé közel vagyunk. Most hát igazából nem vagyunk közel, csak próbálunk közel lenni. Nem tudom, miért mondtam, hogy miért próbálunk. De most már azért nem vagyunk annyira messze. Itt van előttem már. De egyébként zöld a szeme, de amikor elkap, akkor fehérré változik. Kérdezzétek, hogy miért nem mentem át? Tényleg béna vagyok. Háj. Jó, szépen megyek haza. Hát haza nem fogok eljutni. Ó, ez nem öl meg egyből. 2 ütés vagyok neki. Ez nem olyan rossz.
Hú, de menő, olyan, mint valami szabadulósz. Egyet már sebződtem, és kettőt is. Igazából falra kell nézni, azt kell nézni, hogy mennyire magas az a ugrás. Pedig itt nem annyira magas, itt át tudok ugrani, pedig alatta még átférek. Hát ne, ott kéne. Mert ezzel szerintem át tudok menni. Át. Felmegyünk. Kiszállítom. Tehát legyen a lift, erről nézzük fel, de hogy hol a vagon. Azt hittem, hogy felértünk. Elértünk, csak a másik irányba kellett volna menni. Oh shit. Egész kellene megfogni. Elértünk ki, hogy erre kellett volna. Ó, értem. Funny game. Jó, és itt az egyik fel kell. Ó, ő meg ki? Ja, tudom ki. Ó, 3 izével annyira összejöttem. Diszkó, yeah. Talán, hogy fel kell mászni valahol, és a robot így jön. És túl kell élni egy időt. Ideig is utána be kell menni az ajtóba. Mindent változtassunk, olyan diszkóssal. Na, mehetünk. És ennyi percem van. És ott igazából mondjuk azt, hogy másodpercem. És akkor így mindig megyünk egyre hátrébb, hogy mindent lerombolunk. Elég nem is annyi ideig kell túlélni. Kell válni, hogy közelebb jön. Kicsit felugrálni. Találunk. Kicsit bírjuk ki. Érdekes. Mi a... Hát, így is lehet menni. Így is le lehet menni. Azért a földre világít. Szerencsére meg tudtam kerülni. Erre? Ó, igen, erre. Kösz. Hát a hangom az elég, szerintem a hangom nagyon ilyen gyerekesnek tűnik. De annál kicsi sem. Na mekkora meghaltam. Nem kell tudni, mert nem is kell ugrani. Csak most... Igazából nehéz lehet, ha nem látod, hogy merre ugrasz. Látod. Most meg... Jó srácok, kb. Ott vagyunk, hol tartottunk eddig, és... Jó. Hát? Sikerült. Mi jót jelent, és funny game. Ó, Mario. Super Mario. Én nagyon sok Mario Legót gyűjtök, én Lego gyűjtő vagyok, meg Minecraft. Majdnem megvan a világon összes, ami létezett. Még amik nagyon régiek voltak.
mert valaki eladta ingyen, vagy nem tudom, hát nem ingyen, de azért mert már nem kellett neki, mert mondom felnőtt. Vagy ma ezek kaki darabok? Remélem. Most hát lehet, de ahhoz tényleg nem akarok hozzájönni, és lehet, hogy ők kakéltak ki ott mellett. De közel van. Ilyen nagy fejjel, jön és így néz ki a Mario cső. Meghaltam. És kizuhantunk, de honnan zuhantunk ki? Onnan. És ez mi? Elég sok kérdésem van. Csodafegyver itt van nálam, akivel mindenkit meg lehet ölni. Ez a zseblámpa, amire ha valakire rávilágít, akkor az meghal. Pontosabban ilyen jó ez a zseblámpa, több milliárd forintot ér. Ezek nem. Kiutattam. Kicsit. Gondolom nem szabadott. Ajaj. Ezt szeretem. Kezdődik. Még valami piros lesz, és ez lesz híg, nem? De. Vagy akkor olyan helyen kell lenni. Szerintem nem jut tőlem, de gondolom nem jut tőlem. Lehet, hogy tőlem, olyan a közelemben. Most egyelőre csak sétáljunk össze-vissza. Isten. Vagy lesz valami. Semmi. Azt kérdeztem, hogy hogy megyek oda, ha mindent szétrombol. Itt a Funny malacvonat, csak azért malacvonat, mert az arca nekem egy malacra hasonlított egy picit, Funny Dummy malac, mondjuk úgy, a vonat pedig egy szivárványos, hogy Funny Dummy malac szivárványos. Ez elég ilyen hangzik, tehát minden, amit én kitalálok, az ilyen hangzik, megezlek! Megyünk egy hegyre. Mondd, hogy ez szép hegyre. Nem akarok kicsit. Ez a hegy. Remélem. És kiderül, hogy meghalok. Hát. Boss fight lesz. Nem lesz az. Kérem, gondolat. Nem tudom. De azt nem értem, hogy mik ezek a boss fightok a végén. Én azt nem értem benne. Egyébként. Hogy ebbe a lilába nem szabad bele. Nyertem! Juhú! Milyen béna vagyok! Exit! És akkor nem igazi, hogy hello. Hogy vagy? Ma-na-na. A videó lesz a Baby in Yellow hanggal, a harmadik. Hello!